Egy szigetre szeretnénk eljutni. Ide. Ott nagyon veszélyes a tenger, és nincs is arra sziget. Nyugi, picim, jön apuci, mehetünk. Ó! Ez a riasztórendszer. Akkor inkább a Titanic. Tehát, pár napja rádióüzenet jött erről a helyről. Mi van, ha ez a híres rejtélyes sziget? Szóval át akarjuk szelni a fél világot, hogy megkeressünk egy idióta rádióamatőrt. Az az idióta a nagyapám. A rejtélyes szigetet keresi gyerekkora óta. Hol vagyunk? Hé! Találtam egy utat befelé! Hölgyeim és uraim, íme! A rejtélyes sziget. Ez a mennyország, én maradok. Ez gyönyörű. Már alig vártalak. Nagyapa! Akkor kalandra fel. Az utazás a föld középpontja felé producereitől. Mi ez a hely? Atlantis. Egy aranyhegy. Őrületes. Higgy a szemednek. 2 hét múlva a Time címlapján leszünk. Ez hihetetlen! Fedezd fel a csodát. Vigyázzatok, a dzsungel sűrű és veszélyes lényekkel van tele. Ez mindenevő. Hamarosan Ez meg mi? A sziget el fog süllyedni. kezdődik az utazás. Mennyi időnk van? Legfőjebb pár órák. Nem kövek, tojások. Óvatosan, a gyíkoknak kiváló szaglásuk van. Ha felfalnak minket, Futás! te tehetsz róla. Tüzes kis csaj. Utazás a rejtélyes szigetre. A hímnek magára kell vonnia a nőstény figyelmét. A lényeg, hogy megtanuld ezt. Most viccelsz? Ez mindig bejön. Dobj ide egy bogyót. Bum! Hamarosan a mozikban 3D-ben.